Szeretünk eljönni hosszabb sétákra, amikor az időnk engedi. Itt a földeken, a ház körül. Jó egy kicsit kis levegőt szívni, és az időjárás is kedvező. Nincsen még nagyon hideg, bárha azt lenne, sem érdekelne minket különösebben. Szeretünk minél több időt tölteni a természetben, amennyit csak lehet. Hál' Istennek eléggé kint lakunk egy icipici falu szélén, és van lehetőség arra, hogy földutakon sétáljunk, ameddig a szem ellát. Ez az, ahol a lelkem megnyugszik egy kicsit, mert mostanában elég hullámzó volt a hangulatom, amit igyekszek helyre rakni, de a természet mindig gyógyító erővel hat rám, hogy igyekszem minél több időt kint tölteni a szabadban. He's so cute. Look at another one is coming. Hello. Hi, little one. Hi. Oh, look at it. He's pushed it over. Hi. He's so smart. Őrület, hogy szinte majdnem december van már, és még mindig csak egy mellényben vagyunk. 15 fokok vannak napközben. Nem lesz ez így jó. A japán naspolya virágzik. November végén. De iszonyat jó illata van. Ha tetszik a videó, akkor kérlek iratkozz fel a csatornánkra. A piros gombot kell ott lent megnyomni, és egy lájkkal is nagyon sokat segítenétek a videónk terjedését. Köszönjük! Ma fogjuk leszüretelni a kivit. Ezeket a kivifákat, mikor még Giancarlo versenyző volt, akkor az egyik verseny alkalmával Lententino-ban szerezték be. 10 fát hoztak, ez már nagyon régen volt, úgyhogy szegények már nem teremnek annyira jól. Évről évre egyre kevesebb termés van rajta, de mindennek örülünk, úgyhogy tartsatok velünk erre a kis icipici kiwi szüretre. Nézzétek, milyen gyönyörű óriásiak idén. Tavaly olyan kis incifincik voltak, de ezek most valóban gyönyörűek. It's heavy, ha? Huh? We're gonna have nice kiwis for the winter. Csinálok egy kis
fermentált lila káposztát. Sokkal jobb a lilából, legalábbis abból a szempontból, hogy sokkal több antioxidáns van benne. Veszek ki egy nagyobb levelet a tetejére, hogy azzal majd le tudom nyomni. Teszek bele egy fokhagymát is, mert szeretem az ízét, meg így ropogósabb marad a káposzta. És mert nem szeretem, hogyha ilyen szattyos. Aztán jól megtömködöm az üveget. Aztán teszek rá egy ilyen vastagabb levelet, hogy ne jöjjön fel a cucc a víz tetejére, akkor könnyen megpenészesedik. Már elkészítettem a vizet, egy fél liter vízbe tettem egy bő evőkanálnyi sót, tisztított vízbe. És akkor ezzel felöntöm. Egy üvegsúly. És a fermentáló tető. Be kell állítanom, hogy ez az első nap. És kész is, várakozunk. He's not enough for it, and I put a big gigantic zucchino in. Everybody wants to. Hey, it's your guy.